Erősen majoros. De tedd le, ami tedd le, hogy kezedben van. De ilyen messzire gyere. Siess, Tomi! Vedd el! De erősen fussa! Erősen fussa! De erősen! Még el, gyerünk, Tomi! De erősen, kezdjed erősen! Még... Nagy lendülettel! Úgy! Nem... Menj hátat, fuss neki, lögd meg magadat! Erősen! Úgy, gyerünk! Úgy! Na! Gyerünk, Tomi! Gyerünk már! Itt vagyok? Ez az! De érd már, Tomi! De ez nem neki futás, ez már... Ilyen messze fussál már! Volt egy nagyon magas csár. Ez az... Nézd meg! Ilyen messzire, figyelj! Veszem, amit tudok, ja! Gyerünk, Tomi! Figyelj oda, hogy csinálják! Nézd, hogy csinálják, Tomi! Nézd, hogy csinálják! Hát, hogy neki fut, erősen fussák, nagyon! A stadionba szoktál! Oda adjam! Finosan! Na, de gyerünk már! Úgy! Nem az! Gyerünk, nem baj, gyerünk! Erősen! Na! Figyelj, ez az, Tomi! Ez az! Gyerünk! Tomi, ne! Tomi, hol vagy? Hol vagy, Tomi? Gyerünk már, fáradt vagy? Gyerünk! Ez olyan, mint a fut! Hallod? Az apud is. Na figyelj! Miért nem basszom, mert a dobótérre így bepart. Na igen, azt úgy. Gyerünk, Tomi, még egy, gyerünk! Egy! Nagyon tette, 1, 2, 3! Igen. Ez az! Gyerek, próbálj kis közzel! De erősen, Tomi, nem jó, nem mész erősen. Nagyon gyorsan fussál. Ne vedd le. Fuss erősen. Úgy. Ez meg van. Gyerünk, Tomi. Még egyszer. Gyerünk, Tomi, ez az, Tomi. Már meghallgattam azt, hogy Indulj már, Tomi. nagyon szar. Tomi, gyerünk már. Elszorjuk. Erősen. Úgy. Na úgy. Ez az, majdnem. Nem hallgatom. Nem, majd még egyet. Még egy ilyet. Azt, hogy lehallgatott és Gyerünk, Tomi. Ez az. Szép volt, Tomi. Gyönyörű. Figyelj oda. Most nehéz ezt elérni, Tomi. Figyeljé. Gyerünk, Tomi. Kezdjen már.
Ügyesen, Tomi. Áj! Ne fáradj, Tomi, még bele. Gyerünk. Úgy. Tanul 7 meccsben. Ne vedd le. Menj, gyerünk. Gyere, siessen. Gyerünk, de jó. Az a meccs. Próbálkozzál. Az gyerek, aki az a zsákot elviszi a... Fáradt vagy, Tomi? Mi? Fáradt vagy? Még futok egy-kettő. Ez az! Gyerünk, Tomi! Mennyiért? Gyerünk, Tomika, gyerünk már! Pirosat próbáld meg! Próbálj a pirosat! Gyerünk, Tomi! Szép! Nem baj, menjünk, gyerünk már! Ne add fel, Tomi! Ne kikapcsolja! Ne kikapcsolja! Gyerünk, Tomi, fuss neki! Úgy! Mi csinálja? Na, gyerünk, Tomi! Fussál már, próbálj már, Tomi, ne izzéljj már! Gyerünk, Tomi! Ne fáradj már! Gyerünk! Menjél még! Elég volt. Ki kell fordítani.